amíg önök hallgatják ezt a néhány mondatot, addig kérem fogadják szeretettel a csokoládézatárunk ajándékaként azt a pár szám bombont, amivel a kolléganők olvasítják. Eddig kutattunk, kerestük a lehetőségeket, és kerestük azt, hogy az ügyfeleinket minél szélesebb lehetőségek birtokába jutassuk az ajándéktárgy vonatkozásában és az üzleti ajándékozás terén. Most a kutatást felváltja a tervezés, és szeretnénk ezt a tervezést nem egyedül megvalósítani. Ezért itt és most szeretném bejelenteni önöknek, hogy a Stúdió 68 Reklámajándék Kft. Egy innovációs pályázatot indít a mai naptól. Egyedi reklám és ajándéktárgyak tervezése témakörében. Ezen a pályázaton mindenki indulhat, aki betöltötte a 14. életévét, mint magánszemély. Azon kívül indulhatnak jogi személyek is, legyen szó grafikai stúdiókról, vagy akár más vállalkozásokról. A mögöttem kivetített honlapon a részletes információkat elolvashatják a teljes pályázati anyag szövegével együtt. Ez a honlap már él, néhány szórólapot letettünk az asztalra, kérem forgassák és nézzék meg, hogy tulajdonképpen miről is szól ez a pályázat valójában. Szeretnénk a fiatalokat, szeretnénk az embereket gondolkozásra késztetni. Szeretnénk, hogyha előremutató lépésként élhetnék meg ők is azt, hogy ha valamit kitalálnak, annak van tere. Ha valamit kitalálnak, azt valahol be is tudják mutatni. A honlapra föltöltött pályázatokkal lehet mindezt megtenni. Szeretnénk a pályaműveket díjazásban is részesíteni. Az első díj az nettó 220 000 forint lesz, amelynek az adóvonzatát is cégünk átvállalja. 3 díjat fogunk egyébként kiosztani, illetve tervezzük, hogy a legjobb junior kreatív díját is ki tudjuk majd osztani. Pályázni lehet minden olyan pályaművel, amely figyelemfelkeltő. Minden olyan pályaművel, amely újszerű, ami még nem volt. Lehet ez formájában, alakjában, kivitelezésében megvalósítható. Egy a lényeg, hogy meglepetésszerű hatásával új dimenzióba helyezze az üzleti ajándékozást. Nagyon fontos, hogy ezek a pályaművek sorozatgyártásban is megvalósíthatóak legyenek. Mivel nagyon számítunk a fiatalokra, ezért igyekszünk majd eljutatni főiskolákra, egyetemekre, művészeti iskolákba ezt a lehetőséget, és bízunk abban, hogy a fiatalokat egy kicsit be tudjuk ebbe vonni, hogy tudjanak gondolkozni, tudjanak a kreativitásokkal mit kezdeni, hiszen mindannyiunkban szúnyog némi kreativitás, csak észre kell vegyük. Ami nagyon fontos, hogy akár tervrajzzal, akár makettel, akár ötlettel, akár grafikai kivitelezéssel lehet indulni. Ezek nincsenek szelektálva. Úgy érezzük, hogy egy elég komoly és rangos zsűrit sikerült megnyernünk a pályaművek elbírálásához. Kérem, engedjék meg, hogy felolvassam az ő nevüket. Krupp Tünde, a Fiat Magyarország marketing menedzsere, Korácsi Endre, a HD Group kommunikációs ügynökség ügyfélkapcsolati igazgatója, Mizda Katalina Csodák Palotája ügyvezető igazgatója, Jámbor Flóra, a postabiztosító marketing munkatársa, Kalupka Ildikó, a KNH ZRT kommunikációs referense, Pihovszki Domonkos, a Kreatív Reklámügynökség kreatív stratégiai igazgatója, és jó magam alkotjuk a zsűrit. Mindig felmerül, hogy mi lesz azokkal a pályaművekkel, akik nem nyernek. Mi lesz azokkal a pályaművekkel, amelyek benyújtásra kerülnek. Nem nyúlja le a pályázat kiírója. Nem. Szeretnék mindenkit megnyugtatni, hogy a nyertesekkel szerződést fogunk kötni. Azokkal, akik nem nyernek,
azoknak a pályaművét nem fogjuk felhasználni, csak kizárólag az ő engedélyükkel, illetve hogyha velük egy szerződésben meg tudunk ebben állapodni. Nagyjából ennyit szerettem volna elmondani. Amennyiben bővebb információt szeretnének, kérem látogassanak el a honlapra, ahol a teljes pályázati anyag szövege elolvasható. Néhány szórólapot elhelyeztünk itt az asztalon is, illetve a standunknál is szeretettel várjuk önöket, akinek van kérdése. Nagyon köszönöm, hogy meghallgattak, és további szép napot és együttlétet kívánok önöknek.